Ha most tavasszal kertet tervezel, vagy új növényeket tervezel ültetni, van néhány nagyon fontos dolog, amit érdemes tudnod, mielőtt belekezdesz. Sokan ott követik el az egyik legnagyobb hibát, hogy bemennek a kertészetbe, meglátnak egy növényt, megveszik, és azonnal elültetik. És csak később derül ki, hogy a növény rossz választás volt. Ebben a videóban megmutatok 6 olyan dolgot, amit érdemes figyelembe venni, mielőtt belekezdesz a kertprojektbe. Az első a növény végső mérete. Az egyik legnagyobb hiba az az, hogy amikor megveszünk egy növényt, azt gondoljuk, hogy akkora lesz, mint akkor volt, amikor megvettük. Pedig nem az a lényeg, hogy most mekkora a növény a kertészetben, hanem hogy mekkorára fog nőni, amikor kifejlett állapotba kerül. A legtöbb növény címkéjén fel van tüntetve a növény magassága és szélessége. Ez nagyon-nagyon fontos dolog, mert egy kis cserje pár év alatt akár 1,5-2 méteres bokorrá is sűrűsödhet. A növény végső méretét azért is fontos tudni, mert a kertészetek és a kertészek általában javasolnak ültetési távolságot, de ahogy mi is a Gáborovánál a természetközeli kertekben hiszünk, tehát mi azt javasoljuk, hogy ültessétek ezeket a növényeket egy kicsit sűrűbben, de mindenképpen számoljatok a növény kifejlett végső méretével is. A második az a növényeknek, főleg a fáknak, gyökérzetének a típusa. Nem minden növénynek ugyanolyan a gyökérzete, így mielőtt kialakítjátok a kertet, nagyon fontos felmérnetek, hogy a vezetékek, vízvezeték, elektromos vezeték, gázvezeték pontosan hol megy a föld alatt a kertben, mielőtt fát választotok és szeretnétek az ágyásba. Vannak mélyrehatoló, erős gyökérzetű fák, mint például a diófa, illetve vannak sekélyebben terülő gyökérzetű növények is, mint például a díszfák. Tehát különösen fontos, hogyha mondjuk vízvezeték mellé szeretnél egy fát, akkor egyrészt megfelelő távolságra ültesd, másrészt pedig sekély gyökerű fákat válasz. Itt jobbra található tőlem néhány fajta, amit én ajánlok, amik ültethetőek ilyen helyre is. A harmadik a növények latin nevei és ezeknek jelentése. Amikor növényt választunk, akkor érdemes megnéznünk a pontos latin elnevezését. Az első szó a nemzetség, a második a faj, és ami apostrófban van, az a fajta megjelölés. Ez a fajta megjelölés határozza meg a növénynek a habitusát, tehát a növény végső méretét, szélességét, magasságát, a virágzat típusát, a virágzat színét, a fenntarthatóság a növénynek, a virágzási időt. Tehát mielőtt megvesszük a növényt, pontos latin elnevezés alapján kell megnéznünk, hogy milyen habitussal bír. Hogy mindenképpen olyan növényt válasszunk, ami tökéletesen működik majd a kertünkbe. A negyedik az a meglévő növénynek a védelme. Ha a kertünkben vannak már fák, cserjék vagy évelők, amik már ott vannak évtizedek óta, mindenképpen tartsuk meg őket, amennyiben lehetséges és nem akadályoz minket ebben. Ugyanis ezek a növényeknek rengeteg évtized, 15, akár 20 év kell ahhoz, hogy végső méretét elérje, és egyszerűen nem érdemes ezeket a növényeket kivágni, hanem kincsként kezelni őket. És beépíteni a kerttervbe, amit kialakítunk, hogy ők is a kertünk ékei lehessenek. Az ötödik az az, hogy a kert idővel fejlődik. Ezt nagyon fontos észben tartanunk, ugyanis türelem kell ahhoz, hogy egy pár éves kertnek évekre van szüksége ahhoz, hogy elérje a kifejlett méretét. Itt mutatok nektek 2 képet, egy 1 éves kertről és egy 20 éves kertről. Ahogy láthattátok, hatalmas különbség van, és igen, türelmesnek kell lennünk, és meg kell várnunk, amíg a növények elérik ezt a szintet. Tehát az első évben a növények mélysebbek, az ágyásokban ugye ezek úgy vannak elhelyezve, hogy kikalkulálva a végső méretüket, tehát láthattok egy ilyen üres részt az ágyásba, ne aggódjatok emiatt, évek múlva a növények majd szépen benövik a helyüket. És a legutolsó, ami szerintem nagyon fontos, hogy a hibák, amiket elvétünk a kertünkben, vagy a kertészkedés során, az teljesen normális. Még nagyon tapasztalt kertészek is járnak úgy, hogy megvesznek egy növényt a kertészetben, és az valamiért nem éli túl, vagy egy-egy növény azon a helyen, ahova el lett ültetve, nem működik annyira jól, teljesen rendben van. A kert egy élő rendszer, folyamatosan változik, úgyhogy legyünk türelmesek, és adjunk időt a kertnek arra, hogy kifejlődjön. Ha a saját példát megengedtek, 3 éve vettem egy kékszakált, amit leírás alapján napos helyre ültettem, pont olyan talajba, ami kiváló neki, és nem érezte jól magát ezen a helyen, úgyhogy úgy gondoltam, hogy átültetem, és átültettem egy félárnyékosabb helyre, egy gyönyörű szép örökzöld fenyő mellé, és sokkal jobban érzi magát, látszik, hogy sokkal dúsabb, sokkal több virága van, tehát előfordul az, hogy a kert kialakítás után
egy-egy növényt át kell ültetnünk, vagy például, ha egy-egy növény jobban elszaporodik, akkor tőosztással el tudjuk vinni a kert többábbi részébe, ezzel is pénzt spórolva magunknak. Remélem, hogy hasznosnak találtátok ezt a videót. Én úgy gondolom, hogy ha most fogtok bele a kertprojektbe, akkor nagyon fogjátok szeretni, bár nagyon sok előttetek álló feladat lesz, de nagyon fogjátok élvezni a végeredményt. Hogyha szeretnétek velünk dolgozni, akkor kérlek, hogy írjátok meg kommentbe, vagy keressetek minket a weboldalunkon keresztül. Élvezzétek a tavaszi időt, és nem sokára találkozunk. Sziasztok!